Jó napot kívánok! Tisztelettel köszöntök mindenkit a mai rendkívüli testület ülésen. A képviselők közül jelen van 8 fő, a képviselőtestület határozatképes. Kérdezem a képviselőket, hogy a kiküldött napirenddel kapcsolatban kérdésük. Hogyha nincs, kérdezem a képviselőket, hogy a kiküldött napirenddel elfogadják, hogy végig kérdésben se szavazzanak. 8 igen szavazott, a képviselőtestület elfogadta a kiküldött napirendet. Első napirendünk adósság konszolidációban nem részesült önkormányzatok pályázatának benyújtása. Mindenki tudja, hogy miről van szó, hiszen nagyon sokszor tárgyaltunk már róla. A jövő évi kifizetést vagy pályázatot előre hozták, és ebben az évben kellett benyújtani. Képviselőtestület úgy döntött, hogy a már meglévő tervvel rendelkező utcákat engedélyeztessük le, illetve a Május 1 tér, illetve a Vásártér utcát terveztessük meg, és engedélyeztessük le. Ezek megtörténtek, szerencsére benne vagyunk a határidőben, jövő hét, kedden, tehát az 30-án lesznek jogerősek az építési engedélyek az összes utcára, úgyhogy 30-án lényegében be tudjuk nyújtani a pályázatot. Ennek feltétele az, hogy a képviselőtestület meghatározza, hogy mely utcákkal pályázunk. Mi összeállítottunk egy táblázatot, ez a saját, illetve a műszaknak a véleménye. Én az a kérésem, hogy ezt gondolják a képviselőtestület és támogassa, hogy miért van több egy kicsivel a 181 millió forinttól, hiszen annyira lehet pályázni, természetesen azért, hogyha a közbeszerzés során olcsóbb árajánlatot kapunk ettől, és hogyha ezt kihegyezzük 181 millió forintra, és mondjuk kapunk 170 millióra, akkor a maradék pénzt nem tudjuk felhasználni. Tehát ezért ezt a döntést biztosítjuk hozzá. Úgy gondolom, hogy ezek az utcák azok, amelyeknél szükséges is megvalósítani, hiszen ezek azért jó részt lakott utcák. Nincs is több engedélyünk, egyetlen egy utcára van még engedélyünk, a Játszintra. A Játszint utca viszont azt tudjuk, hogy utoljára lett kijelölve lakóövezetté, és ott egyrészt nagyon nagy költségű lenne ennek az utcának a leaszfaltozása, illetve ez az utca a legkevésbé lakott. Hogyha ezt meg tudnánk jövőre valósítani, lényegében akkor úgy mondom, hogy minimálisra csökkenne a szilárd burkolat nélküli utcáknak a száma. Tehát maradna a Szilágyi Erzsébet, az Öregtói utca, a Veresmarty utca, a Szent István térnek az egy kis része, illetve az Akácfalu utcának és a Temető utcának a végei. És akkor még, hogyha ezt esetleg meg a Játszint utca természetesen, hogyha ezt egy későbbi időpontra leaszfaltozná az önkormányzat, akkor elmondhatnánk, hogyha minden utca aszfaltozna. Én úgy gondolom, hogy ezt már nem lesz muszáj egyszerre, és ott is majd a fontossági sorrendet a képviselőtestület fogja meghatározni. Azért van szétbontva, mert a pályázathoz külön kell benyújtani külön fejezetbe az építést és a vízzelvezetést. Tehát eddig ez mindig egybe volt, ezért szét kellett bontanunk. Természetesen vízzelvezetés nélkül az utcát nem építhetjük, megépíthetjük, de nem tudjuk akkor használatbevételi engedélyt megkérni. Tehát ezt egységesen kell kezelni. Tehát az egy utcára vonatkozó, mint vízépítés, mint pedig a csapadékvízzelvezetés, azt kötelező, hogyha választjuk az utcát. Képviselő társaimé a szó. Kérdésem lenne, hogy akkor ebben az esetben itt a lakosoknak nem lesz a hozzájárulás. Arról is volt szó, hogy részletfizetés vagy valami olyan. Minden azt tudja, hogy jó, rendben, elhiszem. Nyilvánvaló, hogy mi már kinyújtottuk a érintett tulajdonosokat, addig nem tudjuk elkezdeni szervezni, még a képviselőtestület nem bólint rá, tehát meg nem hozza. Csak egy
Természetesen. Ami vannak kívül múlva, meg ilyenek, hogy az lehet-e arra, hogy oda elteríteni, vagy egy kicsit javítani azokon. Mindenféleképp azt akarjuk, hogy a Jászint utcánál csinálunk lényegében egy tükröt, tehát egy kis földet kiszedünk egyenesre, és azoknak az utcáknak, ahol stabilizált felső rész van, tehát akár murva, akár tört beton, azt a Jászint utcába tennénk be és beengedni. Csak a Jászint utcának, mert például a Veresnapja. Hát akkor úgy mondom, hogy az önkormányzati utak, utcák javítására lenne felhasználva. Akkor kérdezem a képviselőket, hogy a napirendhez kiküldött határozati javaslattal egyetértenek-e, hogyha igen, kérem készülésre szavazzanak. 8 igen szavazatot a képviselőtestület jóvá hagyta a határozati javaslatot. Második napirend, jeleztem a képviselők felé, egy hasonló határozatot már hoztunk, hiszen a tervezett költségbecsülés alapján lett meghirdetve a beszerzési szabályzat szerint a műszaki ellenőr, és a közbeszerzés lezárása után jelentős eltérés mutatkozott, és jelezte a mellékelt levél alapján a műszaki ellenőr, hogy kéri a módosítását ennek az összegnek. Ugyanaz a felállás, mint a Májusnál, ugye? Annak igen. Kérdezem a képviselőket, hogy van ezzel kapcsolatban kérdésük. Hogyha nincs, kérdezem a képviselőket, hogy elfogadják a határozati javaslatot, hogy én kérem készíteni szavaznak. Bocsánat, az A alternatívát, hogy támogatja a képviselőtestület, hogy felemeljük ennyivel a műszaki ellenőrző díjazást. Tehát alternatíva, amennyiben támogatja a képviselőtestület, én készülésre szavazom. 8 igen szavazatot képviselőtestület támogatja a határozati javaslatot. Harmadik napirend tárgyalási szünetet venni kell. Megkérem a vendégeket és a jelenlévő sajtót vagy civil szervezeteket, hogy egyik hagyják el. Tisztelt jelenlévők, folytatnánk a képviselőtestület ülést. Harmadik napirend a települési adóról szóló 8/2016 6.30. rendelet hatályon kívül helyezése, új rendelet elfogadása. Én megkérem a jegyzőasszonyt, hogy foglalja össze a szükségességét. Tisztelt képviselőtestület, a jelenlévők számára ismert, hiszen a képviselőtestület fogadta el a települési adóról szóló helyi rendeletünket. Az elfogadás után, illetőleg a kihirdetés után és a kormányhivatal törvényességfelügyelet részére történő megküldés után a kormányhivataltól törvényességi felhívást kapott az önkormányzat. A törvényességi felhívásba foglaltak mindenki számára ismertek, hiszen elektronikus úton megküldtük valamennyi képviselőnek. Én nem részletezném, hiszen feltételezem elolvasta minden képviselő. Fő téma szerint ugye az első pontban különböző hivatkozási és szerkesztési hibákra hívták fel a figyelmet, és miután kifogásolta a kormányhivatal, hogy a törvényi felhatalmazásnál helytelenül került be az alaptörvényre, illetőleg a helyi adótörvényre való hivatkozás, és ezt a bevezető részt egy módosító rendelettel nem lehet módosítani, ezért jogtechnikailag ebben az esetben csak az a megoldás, még ha egyéb észrevétel nem lett volna is, hogy ezt a rendeletet hatályon kívül kell helyezni, illetőleg, ha továbbra is van rendeletalkotási szándéka az önkormányzatnak, akkor egy új rendeletet a megfelelő javítás után elfogadni. Ezt az esetet tovább bonyolítja, vagy egy kicsit azért speciális, hiszen itt még egy hatályban nem lépett rendeletről volt szó, tehát nem hatályon kívül helyezzük ezt a rendeletet, hanem arról rendelkezünk, hogy nem léptetjük hatályba szeptember 1-én ezt a rendeletet. De az előzetes információkból következően a képviselőtestületnek az volt a szándéka, hogy ez a rendelet elkészüljön, illetőleg elfogadásra kerüljön. Éppen ezért az alaprendeletet igyekeztem a
kormányhivatal törvényességi észrevételei alapján, amennyire tudásomhoz mérten ez megadatott, javítani, illetőleg módosítani. Az értelmező rendelkezések tekintetében elsősorban, illetőleg a mentességeket, ott tulajdonképpen nem a törvényességi felhívásba foglalt észrevételeket próbáltuk meg kezelni, hanem azokat a lakossági észrevételeket, amit majd polgármester úr, mint ahogy Csúgya ki fog részletezni. Két dologra szeretnék még reagálni itt a testületi ülésen, hiszen mindannyian tudjuk, hogy elég nagy nyilvánosságot kapott különböző fórumokon maga ez a rendelet. Több helyen írott sajtóban, interneten megjelent az a tény, hogy fél óra alatt fogadta el a képviselőtestület ezt a rendeletet. Igen, valóban napirend tárgyalása körülbelül ennyi időt vett igénybe, de azt én úgy gondolom, hogy mindannyian tudjuk, hogy ennek a rendeletnek az előkészítése az már több hónap óta folyik. A másik ilyen viszonylag nagy vihart kavart mondata volt a rendeletnek, az az, hogy jogosultak vagyunk a rendeletben foglaltak betartását ellenőrizni. Ezen sokan nagyon felháborodtak. Szeretném mindenki figyelmét felhívni, hogy hatósági eljárás keretében a hatósági ellenőrzés eddig is törvényben szabályozott lehetősége volt a hatóságnak. Tehát megindult eljárásokban, ezen belül az adóhatósági eljárásban természetes nem bárkinek, hanem az érintett ügyintézőnek és meghatározott törvényi feltételek megvéte esetén eddig is jogosult volt az adóhatóság ellenőrizni, nem csak a helyi adóhatóság, hanem mint ahogy tudjuk a központi adóhatóság, a NAV is. Tehát röviden ennyit. Természetes a mentességek köre akár még tovább bővíthető. Én azt gondolom, hogy azzal a rendszeres pénzellátás fogalommal, amit a szociális törvényből vettünk át, azokra az esetekre majdnem 100%-ig tudunk reagálni, amik itt a lakossági visszajelzésekből és a úgymond gyakorlati tapasztalatokból, ha ez annak nevezhető, hiszen még nem lépett hatályba a rendelet, levezethető. Csak ennyit szerettem volna. Köszönöm szépen, és szeretném akkor röviden összefoglalni azokat a változtatásokat, amelyek az alsónémeti lakosoktól, akár érintett, akár nem érintett, vagy bármi módon érintett érkezett. Ez nem csak ami én hozzám jött, hanem azok a képviselőkkel elég sokat beszéltünk, akik párbeszédet folytattak az érintettekkel. Úgy gondolom, hogy azokat is figyelembe vettük. És így le is tisztult egy picit a mentességeknek a köre. Jegyzőasszony mondta, hogy a rendszeres pénzellátásban részesül, ugye ez az előterjesztésben benne van, hogy kitartott ideig, a törvény határozza meg. Tehát ebbe úgy gondolom, hogy méltán belekerültek azok, akik gyesen, gyeren, én nem olvasom fel az összeset, nyugdíj, öregségnyugdíj, szociális ellátás, tehát ezek mind belekerültek. Tehát akkor bármi pénzbeli ellátása van, ezek részesülnek. Ami nagyon fontos a kiterjesztés, viszont én szerintem az egyszerűsített foglalkoztatás keretében foglalkoztatottakra is kiterjed most már a mentesség. Ugye egy mezőgazdasági vállalkozó vagy őstermelő, mert legnagyobb részt alsónémetén azért ebbe ők az érintettek, nyilván van egy-két más építőiparhoz tartozó vállalkozás is, de ezeknek a száma sokkal kisebb. Tehát egy mezőgazdasági vállalkozó vagy mezőgazdasági őstermelő jelen pillanatban kettő módon foglalkoztathat személyt. Az egyik az, hogyha jó viszonnyal, tehát munkaviszonyt létesít vele, ez lehet teljes munkaidős vagy részmunkaidős. Ez az egyik. A másik lehetőség az, hogyha az egyszerűsített foglalkoztatás keretében, ezt
hogyha így módon foglalkoztatja, akkor két fél között maximum 120 nap lehet a jogviszony, de lehetőség van arra, hogyha a családban mondjuk 2 őstermelő van, akkor mondjuk foglalkoztatja fél évig az egyik, vagy 120 napig foglalkoztatja a 120 napig a másik. És ezek után a foglalkoztatónak ugye 500 forintot kell befizetni bevallásba, a NAV kasszájába, a tárgyhónapot követő 12-ig kell neki megtenni az adóbevallást. Tehát mivel Alsó-Németyn jellemző ez a foglalkoztatási forma, ezért teljesen joggal, akik ezt jelezték, ezt beemeltük a tervezetbe, és az a kérésem, hogy ezt támogassa is a képviselő testület. Amíg kérdések érkeztek gazdáktól, hogy ő neki akkor most mennyivel kell többet fizetni. Lényegében, aki eddig is törvény előírásainak megfelelően foglalkoztatta a munkavállalóit, nem kell fizetni, majdnem azt mondom, hogy egyetlen fillére se többet, hiszen ezek a személyek adómentességet élveznek. Igen, azt elmondtam. Tehát ki lett véve még a rendeletből az a 90 nap, hogy előtte 90 napban munkaviszonyt kell igazolni. Erre fölhívták a figyelmet, hogy ez így nem biztos, hogy szerencsés, hiszen ide jön egy jó érzésű munkavállaló, és elkezd dolgozni, akkor valójában ennek kelljen neki 90 napig adót fizetni, nem is biztos, hogy ez szerencsés lenne. Tehát ezeket a változásokat, illetve amit a jegyzőasszony elmondott törvényességi észrevétel alapján, hát ezek a változások lettek beledolgozva a rendeletben, és én azt kérem a képviselőktől, hogy ezt fontolják meg, tárgyalják meg, és hogyha szükséges módosítani, mondják el a javaslatukat, és fogadjuk el ezt a rendeletet. Képviselőké a szó. Jegyzőasszony. Elnézést, még egyetlen egy mondattal hívnám a figyelmet a módosításra. Benne volt az alaprendeletben, hogy amennyiben adóhatósági ellenőrzés során a leírtak be nem tartása, vagy az adó elkerülése megállapításra kerül, akkor szankcióként mi beépítettünk egy 60 napos, úgymond vélelmezett ott tartózkodást. Ezt is kifogásolta a kormányhivatal, és ezt el kell, hogy fogadjuk, mert bár a települési adót magát a helyi adótörvény szabályozza, de annak tulajdonképpen 2 paragrafusa az, ami a települési adóra vonatkozik, viszont eljárási kérdésekben egyértelműen az ART-re, tehát az adózás rendjéről szóló törvényre hivatkozik a jogszabály, azzal a kitétellel, hogy be lehet vezetni olyan települési adót, amit önadózással és nem kivetéssel állapítunk meg. Éppen ezért kellett, hogy kikerüljön ez a rendelkezés, ez a 60 napos úgymond szankció, mert az ART viszont ilyen jellegű szankciót nem ismer, tehát ott az egyéb helyi adóknál és központi adóknál alkalmazható szankciókat alkalmazhatja az adóhatóság. Köszönöm. Képviselők, szó. Miklós parancsoljon. Nekem egyetlen egy észrevétel, illetve javaslatom lenne változtatásra. Én a december 1-ét, ugye a hatályba lépés kitollása december 1-ét, január 1-ére javasolnám. Egy hónappal több, nem is egy probléma, hogy észrevétel van, hogy lehet ezt esetleg korrigálni, vagy megtárgyalni. Új szabály. Hát inkább én még azzal indokolnám ennek a fontosságát, hogy a maga egyrészt a fölkészülést, másik részt pedig sok embert meg kell győzni, mert nincsenek tisztában ennek a rendeletnek a hatásával, jelentésével. Tehát egyrészt a média felé kell tájékoztatást adnunk, hiszen a média nagyon-nagyon erősen elferdítve
és mutatta be azokat a célokat, amit mi kitűztünk, hiszen ugye ennek a célja egy 3-as cél, egyrészt az adóbevételek növekedése, és azok a plusz költségek, amik jelentkeznek a településen, ez a közbiztonság, másrészt játszóterek felújítása, szociális egészségügyi ellátás, ennek a költségeknek a fedelése. A másik nagyon fontos cél az egészségügyi helyzet és közbiztonság javítása, a harmadik pedig a feketén munkavállalókat ösztönözzük arra, hogy legálisan a törvényi előírásoknak megfelelően vállaljanak munkát. Tehát az a kérésem, hogy föl tudjunk készülni, el tudjuk magyarázni az embereknek, támogassa a képviselőtestet, Miklósnak ezt a módosítását, György képviselő. Nem szeretném kérdezni azt mondtól, hogy a kommentesében volt korábban egy célpont, hogy a gyógyintézetben fekvő beteg szakellátásban részesülő szociális intézmény. Ez kikerült most ebbe a módosításba, hogy a új rendelet eredetében. Igen, mert a táppénz benne van. Tehát aki kórházi ellátásban részesül, az táppénzen van. A másik oldalon pedig itt egyeztetjük ezt a szociális osztályon dolgozó lányokkal is, hogy aki bentlakásos szociális intézménybe kerül, hiszen itt a korábbi mentesség ezt akarta, ott az ellátottnak állandó lakcímet kell létesíteni a intézmény közigazgatási területén, tehát abban a pillanatban nem is van. Került, így van. És akkor ebbe a 93-as törvény 4 paragrafosan szívvel előre, mindjárt táppénzzel kezdődik, akkor ez itt ennek megfelel. Tehát egyeztetünk, és úgy gondoltuk, hogy az külön fölösleges nevesíteni, mert hogy ez a törvényi meghatározásban ez a két eset ez szerepel. Világos, köszönöm. Parancsolj! Én is úgy gondolom, áprézt átítottam, nem tudom, hogy tervezök. Szerintem ez elég méltányos, és én szerintem ezt most már támogatni kellene. Tehát mindenképpen az a január 1-i meggondolásig gondoltuk el, akkor vezetni. Részemről támogatom. Köszönöm. Köszönöm szépen! Én is javaslom a december 1-i. Január 1. Bocsánat, Én is javaslom. Van ezzel kapcsolatban kérdése valakinek? Nem jövők akarnak így hozzászólni. Parancsolj, Gábor! Hivatalos minőségemben vagyok itt, és szeretném tolmácsolni a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnökének a mondatait. Megjegyezném, hogy a módosítást az elnök úr még nem látta. Tehát én is csak most józan magánától kaptam az ülés előtt, és én szerintem, hogy ez így jó. De az eredeti rendelettel kapcsolatban a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara tegnap az országos elnökségi ülésén megtárgyalta az eredeti rendeletet, és azt a határozatot fogadta el, hogy azt nem tudja támogatni, és minden olyan lépést, ami a vállalók és a munkaadók plusz anyagi terhét megnövelni, azt nem tudják támogatni, és mivel köztestületről lévén szó, érdekképviseleti köztestületről lévén szó, ezért tárgyalást kezdeményeznek a Némedi Önkormányzat képviselőtestületével, illetve polgármester úrral. Itt már ezelőtt megjegyeztem, de most még egyszer megjegyezném, hogy a módosítást nyilván nem látták, de amennyiben polgármester úr átküldené akkor Persze, meg most ugye egy módosítás, ezt a tervezetet én nem tudom átküldeni, de ez ki lesz hirdetve mondjuk 3-4 napon belül, és a kihirdetett egyrészt fölkerül a honlapra, ahonnan el tudják, de most, hogyha ezt mondjuk, akkor átküldjük egy e-mail kérjük, hogy kihirdetjük. Ennyit szerettem volna csak. Köszönöm szépen. Köszönöm én. Holnap ezt letisztázzuk és föl fogjuk tenni a honlapra. másik lekerülés, az úgy. Határozathozatalok rendeletalkotáshoz minősített többség szükséges az elfogadáshoz. Az első
ami arról szól, hogy a települési adóról szóló 8/2016 6.30. önkormányzati rendelet hatályba nem lépéséről. A rendelet szövege le van írva. Kérdezem a képviselőket, hogy támogatják-e a hatályba nem lépésről szóló rendeletet, tervezetet, hogyha igen, kérem készülősen szavazzanak. És elnézést ugyan a törvényi behivatkozással, amit most kiosztottam az üléssel. 8-9 szavazattól a képviselőtestület támogattam. A települési adóról szóló rendelet, ami átfogadásra van terjesztve, ez egy Ezt a 9-es. ehhez érkeztek módosító javaslatok. Az egyiket a jegyzőasszony lényegében a fejrésznek a módosítása, megkapta mindenki. Kérdezem, hogy ezt a módosítást. Ezt én az előterjesztésemet módosítottam azzal, Jó, tehát azt nem akkor ezt nem kellett külön kell. megszavaztatni, mert törvényi előírás. Jó, köszönöm. Akkor egy módosító javaslat érkezett. A hatályba lépést, akkor 2016. december 2017. ne kapcsolódás. 2016. december 1-je helyett 2017. január 1-én lép hatályba rendelet. Aki ezzel a módosítással egyetért, azt kérem készülésre szavazzon. 8 igen szavazattal a képviselőtestület támogatta a módosítást, és kérdezem a képviselőket, hogy a módosítással együtt a rendelet tervezetet elfogadja, hogyha igen, kérem készülésre szavazzon. 8 igen szavazattal a képviselőtestület